este 10 órakor kell picsomagfelelés. A picsomagfelelés követően pedig kezdetét veszi a buli, díszségszolgáltató segítségével, hajlani kedvével, bulizni közben természetesen akadálypálya, illetve tudó. Akik a területén piros bohótorral látjuk, azt jelenti, hogy ők magakoztak a piros bohótor doktoroknak, illetve a bohótortól alapították, ezért 200 forintban mondunk nekik egy piros bohótor viselét, arról asztalról a őrtámogatók, támogassátok a illetve segítségre a bohótoroknak a munkát, valamikor 10 óra után versenyző fogja megmondani a mások felé nekünk. Hiszen így eldöntetitek, hogy ki a legjobb zenéssel rendelkező vendég. Ez napjában ügyesítőket tudunk regisztrálni, regisztráció a Pöttyös Bazárban. Ma már elfogyta a Pöttyös Bazárból a várnák, illetve elfogyta a törvénykommunizmus. Holnap reggel 10 órakor ismételten ne felejtsétek, tehát hajnali 2-ig itt a helyet a tudok, hogy nyerte bármikor lehet színelni akár, illetve hűsölni a színpadon gazdágokat, hogy akár ilyen és akár szórakozás itt a Pöttyös nem jó halvájában.